az egész így magával ragad az ütem, ahogy pam, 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 ütjük a dobokat, meg így az egész hangulat nagyon, nagyon jól sikerül szerintem az egész összetartás. Az elején még nem gondoltam volna, hogy ilyen csapatépítő jellege lesz, de a végére úgy összejött szerintem teljesen így a hangulat is, meg minden. Én nagyon élveztem, nagyon jó volt, ahogy tényleg így összeállt szépen, és egyre jobbak lettünk. Az ember azt gondolja, hogy ez egy ilyen eldobolgatunk, de egy ilyen stresszes napon vagyok túl, és teljesen ki tudtam kapcsolni, és a ütemnek átadni magamat. Jó volt. Nekünk ez egy meglepetés volt, úgyhogy nem számítottunk rá, megláttuk a dobokat, kicsit aggódtam is, de nagyon tetszett, mert tetszett, ahogy az instruktorok szépen végigvezettek minket a ritmusokon, és a végére összeállt a dolog. Itt mégis egy kicsit más, itt mégis mindig mindenki más, össze kell rakni azt a kicsit, amiből lesz egy egész, és ezért is szerintem egy nagyon jó ez a teamrekreáció, egy nagyon jó csapat. Köszönjük szépen!